hogy ti a lehető legjobban érezzétek magatokat ezen a csodálatos héten. Az már csak plusz ráadás, hogy szavazataitok alapján úgy gondoltátok, hogy mi hoztuk el nektek a legjobb programokat. Szeretnénk megköszönni tényleg az összes szavazatot. Most átadnám a szót Sztojkó Dánielnek, de előtte még szeretnék köszönetet mondani az összes többi osztálynak, aki részt vett idén a kampányban. Ők is nagyon-nagyon ügyesek voltak, és külön öröm, hogy egy ilyen rettentő erős mezőnyben lehettünk mi az első. Köszönjük szépen, szavazók! Sziasztok! Sziasztok, Joker vagyok, 11/2-ből. Tényleg nagyon-nagyon szeretném mindenkinek megköszönni azt, aki ránk szavazott, mert tényleg az volt a legfőbb indok, hogy ti jól érzétek magatokat. Mi ennek alapján próbáltunk mindent úgy szervezni, hogy jól érzétek magatokat. Külön öröm számunkra, hogy mind a pártgyőzelem mellett sikerült megnyernünk a filmet, és ez is csak rajtatok múlt, ezért külön köszönet jár nektek. Nagyon szépen köszönjük természetesen ezt is, de tényleg minden osztálynak szeretnék gratulálni, mert úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon színvonalas 3 hetet sikerült ide varázsolni nektek. Hatalmas küzdelem volt, és tényleg nagyon szépen köszönjük, hogy végül mindenki, aki kétes volt, az úgy döntött, hogy ránk szavaz. Ezért hatalmas köszönet jár mindenkinek, tényleg nagyon szépen köszönjük, és nagyon reméljük, hogy jól érzitek magatokat. És kívánjuk a következő osztályoknak is legalább ilyen színvonalas 3 hetet, mint amit szerintünk a még folyamból le tudott tenni. Úgyhogy sziasztok, és nagyon-nagyon szépen köszönjük még egyszer!